Mindenkit üdvözlök Luka falván, itt Beledben, Szlovéniában, ahol egy fantasztikus rendezvényt szervez a Grossbasket és a Jordan. A tó felszínén lebegő pályán rendeznek kosárlabda tornát. Hatalmas shoutout, hogy ezt megszervezték, meg hatalmas shoutout külön a Grossbasketnek, hogy nem adták fel, és hosszú évek próbálkozása után végül csak levadáztak. Minden Dončićról és az ő cipőjéről szól ezen a hétvégén, és én is kaptam arra elvileg egy ígéretet, hogy még találkozhatok is vele. Hogy ez meg fog-e történni, az a következő néhány percből kiderül. Tartsatok velem! Az egyik első megállónk a Ljubljanai Grossbasketbe vezetett, ahol természetesen hatalmas a felfordulás, mert mindenki a Bledi tónál rendezendő eseményre készül, de azért van időnk körbenézni, illetve van időnk átvenni a szeretett csomagot is, amivel készültek nekem. Természetesen a bolt minden sarkából Luka Dončić mosolyog ránk vissza, itt a Luka 2-es, de a hétvége sztárját sehol nem látom, a Lake Bled Colorway. Hé emberek, hol van a Lake Bled Colorway? Hopp, már jön is. Ez az én nevem. Találunk exkluzív dolgokat, mint például ezt a Mamba Special gördeszkát, ami itt Szlovéniában készült, konkrétan Kobe Bryant halála után. És mit lehet kapni minden rendes helyen? Air Max Penny 1-est. És természetesen, mint minden Grossbasket boltban, itt is van egy mini kosárlabdapálya. Az első nap hivatalos programja itt a Tivoli arénában zárul, ami egy ilyen hatalmas komplexum, a másik felében éppen egy jégkorong mérkőzés zajlik, és itt edzenek a franciák, az olaszok, illetve a magyar csapat, mindenki kistafírozva, tetőtől talpig Jordan cuccban. Ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor megjöttek a srácok, a szobájukban ott volt egy új Luka 2-es, nadrág, 2 póló, zokni, rövid átmozgatás, dobóedzés, aztán utána vacsora. Ezen a biciklin utoljára szerintem a Karim Abdul-Jabbar bácsi ült, nem érte a lábam az aljáig, gyakorlatilag ilyen lábújhegyen kell tekernem, mert különben nem megy, de nagyon jó edzettségi állapotban vagyok. Most egy kicsit meghajtom, megszökök a pelotontól, és mindjárt átérünk a Bledi tóhoz holnapra. Beszéljünk kicsit a helyszínről, Szlovéniáról, meg azon belül is a Bledi tóról. Ez a harmadik alkalom, hogy itt vagyok, először a családdal voltam, és egyszer fölmentünk a Bohinyi tóhoz, és elvittek minket egy hajótúrára, és egy nagyon jó arc volt az idegenvezető, és mesélt egy sztorit Szlovénia keletkezéséről. És azt mesélte, hogy amikor az Úristen megteremtette a világot, és már látta, hogy hol lesz a projekt vége, akkor arra gondolt, hogy meg kéne pihenni utána, amíg Ádám meg Éva nem zavarja össze a dolgokat, és akart magának egy helyet, ahol nyugdíjba vonulhat, ahol mindent meg lehet találni. Hegyeket, tavakat, síelni lehet, tengerpart van, síkságok, minden, és az egészet egy ilyen kis kompakt helyen, hogy nem tudom, át tudjon biciklizni A pontból B pontba, na és így hozta létre Szlovéniát, ahol tényleg nagyon kis területen mindent meg lehet találni. És hogyha Magyarországhoz legközelebb egy ilyen Mennyországhoz közeli pontot kellene mondanom, akkor én a Bledi tavat mondanám, aminek a keletkezése meg még érdekesebb, ez is ilyen tisztán tudományos sztori lesz. Szóval az a lényeg, hogy ez egy nagyon termékeny terület volt, ahova 2 embercsoport járt, nappal a juhászok, pásztorok, este meg a tündérek. A pásztorok legeltették az állatokat, a tündérek meg este táncoltak. De fostak a tündérek, hogy felzabálják az összes füvet, a birkák, meg a tehenek, meg a juhok, ezért megkérték a pásztorokat, hogy menjenek már máshova, hogy ne veszélyeztessék az ő kis tánc parkettjüket. Na hát a pásztorok erre magasról tojtak, jöttek, és az a lényeg, hogy kizabálták az egész medrét ennek a tónak, nem tudtak hol táncolni a tündérek, akik azt mondták, hogy akkor ezt nektek,
megkérték az összes patakot és folyót, hogy töltsék fel ezt a területet, így alakult ki a Bledi tó, és a közepén pedig meghagyták azt a kis szigetet. Miért? Hogy tudjanak rajta táncolni. A szigeten van egy templom, van neki 100 lépcsője, és egyébként ha valaki itt nősül, akkor a karjában fel kell vinnie a 100 lépcsőn a mennyasszonyt. Nem tudom megerősíteni, hogy Luka Dončić, aki egyébként itt a Bledi tó partján kérte meg a barátnőjének a kezét, azért került ilyen jó formában nyáron, hogy legyen majd ereje felvinni az asszonyt a templomhoz. Szóval itt rendezik meg ezt a tornát. Beszéljünk kicsit az eseményről. Hogyan lehet egy ilyen epikus helyszín hangulatát tovább fokozni? Hát úgy, hogy a pályát azt nem a tó partjára építed meg, hanem egyenesen éred, kirakod a tóra, hogy ott lebegjen rajta. Amikor láttam a fotókat az építésről, akkor még egy stég vezetett ide a pályára, de mostanra csak elektromos motorcsónakokkal, illetve evezős csónakokkal lehet kijönni. Az összes játékos, személyzet így közelíti meg a pályát, ami mozogna, nyilván vízen van. Majd megkérdezem a srácokat, hogy játék közben mennyire érzik. Szerintem teljesen kezelhető, de azért az előbb szóltak, hogy akinek nincsen dolga, az tűnjön el, mert hogy ha túl nagy súly nehezedik a pályára, akkor szépen lassan el fog süllyedni. Magáról a tornáról 4 országból lehetett kvalifikálni, a Gross Basket országokból, tehát Magyarország, Horvátország, Szlovénia és Olaszország, érkezett csapat Franciaországból extraként, és 3-3 szabályok szerint játszanak. Van 2 fiúcsapatunk, egy Körmendről, egy Szombathelyről, úgyhogy megy a BIF, illetve egy lánycsapatunk Zalaegerszegről. Aki követi a Larry O'Brien trófeát Twitteren, Instán, azt tudja, hogy soha nem pihen, amikor éppen nem emelik magasba a Denver Nuggets, akkor szerte turnézik Amerikában és nyáron a világban. Eljött most Bledbe is, ha jól érzem, akkor egyenesen Nikola Jokic istálójából túrták elő. Beszéljünk kicsit a hétvége hőséről, a Luka 2 Lake Bled colorwayről. Az, hogy miért csináltak ebből egy ilyen colorwayt, elég egyértelmű. Szlovénia ikonikus helyszíne, Luka is nagyon szereti, itt kérte meg a barátnője kezét, a haverjait is el szokta hozni ide. De mit kell tudni magáról a cipőről, amely egy nagyon sikeres debütáló modellt, a Luka 1-est követ, amelyet kismillió colorwayben állított elő a Jordan, és hát nem csak Luka hordta őket, hanem az egész ligában, meg én Magyarországon is rengeteg Luka 1-essel találkozom a pályán. A Luka 2-es egy strammabb modell, és miközben a benne lévő tech az nagyjából hasonló ahhoz, amit az 1-esben láttuk, a design azért jelentősen eltér. Ez mostanában jellemző a Jordanre, akár a Nike-ra, hogy mondjuk egy nagyon markáns Freak 1-es után azért stílust tudtak váltani, és ez itt a Luka 1-es után a 2-esen is megmutatkozik. Ami a lényeg, az a talp, illetve a midsole kiépítése, ez továbbra is ezt a Formula 23 foamot, amit nem tudom nevezzünk, habszivasnak, habnak kapta. Ez felel azért, hogy egyrészt elnyelje az ember lábával a becsapódásokat, másrészt pedig, hogy segítsen elrugaszkodni, tehát Formula 23 van benne, és a sarokrész nagyon brutálisan meg van erősítve. A talp az jó piszkos, bocs érte, nem halszálka, de leginkább arra hajazó ilyen párhuzamos vonalak biztosítják a tapadást, amit egyenlőre én még csak nyilván utcán próbáltam ki, második napja van rajtam, szerintem piszok kényelmes, széles a lábfeje, ami nekem nagyon fontos, mert háklis a rüsztöm meg a kisujjam is, de hogyha minden jól megy, akkor egyrészt jövő héten kipróbálom a pályán is, és ha minden jól megy, ugyanis nem csak a játékosok, hanem én is kaptam egy ilyet a szállodai szobában, amikor megérkeztünk, sőt tovább megyek, 2, az egyiket ki fogom majd sorsolni közöttetek. Ez itt a Luka Dončićsal készített interjú helye, ugyanis Luka Dončić nem jött el a róla elnevezett, köré szervezett eseményre. Nemrég posztolt az Instagramján, és rengetegen írják kommentben, hogy várják ide a Bledi tó partjára. Hát nem jön.
Hogy miért, azt igazából senki sem tudja, Luka közvetlen tímjén kívül. Én ma szombat van, csütörtökön kaptam az infót, amikor már kint volt a Facebookon, hogy akkor megmutatom neki a beceneveket, stb. Én azt hittem, hogy Scottie Pippen után már nem lesz más aktív vagy egykori NBA játékos, aki engem fel tud ültetni. Mégis így jártam, amit nyilván sajnálok, és persze tanultam is belőle. Legközelebb egészen egyszerűen addig nem fogok kommunikálni erről, amíg le nem forgott az anyag, de itt annyira adta magát ez a beceneve sztori, hogy nem tudtam megkerülni az ügyet. Úgyhogy Luka valahol itt van, állítólag Ljubljanában, de nem tudtuk mikrofon végre kapni. Nyilván, amikor kiderült, akkor csalódott voltam, de engem lepett meg a legkevésbé, hogy olyan nagyon, meg valahogy nem lehet, ez a korral jár. Úgyhogy aki ezért jött, annak most csalódást kell okoznom. Amit meg tudok ígérni, hogy mindenképpen alá fogjuk iratni vele azt a mezt, és hogyha nem ő, akkor majd mi kiválasztjuk a legjobb becenevet, be fogom tartani az ígéretemet, de ez az interjú, ez most nem jött össze. Előttem Bled büszkesége, a híres Bledi krémes, amelyet hamarosan el is fogyasztok, ha előtte be nem pössentek a mellettem csobogó kis szökőkút miatt. A Bledi krémest egyébként egy magyar cukrász találta fel, hogyha lehet ilyet mondani. Lukács Istvánnak hívják, ő fedezte fel ennek a receptjét. Azóta a hely jellegzetessége, és elvileg van egy konkrét cukrász, ahol ezt lehet kapni, de igazából a tó környékén bárhol, ha megkapod, akkor ugyanazt a minőséget várhatod el. Ennek is van legendája, mint az országnak meg a tónak. A 7-es szám körül forog minden. A tésztát azt 7 felé hajtják pihentetés előtt, a krémet benne azt 7 percig főzik, és utána ez a kis oldal, ez 7 centi széles, és egy 7x7-es kockát vágnak ki egy ilyen hatalmas nagy Bledi krémes monstrumból, úgyhogy megadják a módját. Több mint 15 millió süteményt adtak el az évek során, aminek a mennyiségét tudom a legjobban érzékeltetni, hogyha a Bledi tó köré építenének egy falat Bledi krémesekből, akkor egy 9 méteres falat tudnának felhúzni köré, ami nagyjából egy ilyen 4 emeletes lakótelepi ház. És én nem vagyok egy nagy krémeses, megmondom őszintén, Pesten, meg Magyarországon ritkán, ez piszok jó. 3-4 labda elment abból, hogy megpróbáltátok kivezetni a labdát. A másik meg azért fedezd a kurva labdát, ne vegyék el ilyen könnyen. Passza volt, jó volt a mozgás, tök jó volt, szép srácok. No Luka, no cry, nem szomorkodunk. Azért sem szomorkodunk, hogy magyar csapat végül nem jutott a döntőbe se fiú, se lány oldalon, mert rendeznek egy zsákoló versenyt 3 top zsákolóval, és kit hívtak meg a zsűribe? Hát engem. Úgyhogy Krisz felveszi, én pontozok, tartsatok velünk! Én elég öreg vagyok ahhoz, hogy emlékezzem Hofi Géza Hofélia című estjére, amiben azt mondja egyszer, hogy elindultunk, mentünk, odaértünk, nem ott volt. Ez vonatkozik Luka Dončićra. Egyébként mindent megkaptunk Bledtől, amit szerettünk volna, és most jön a habatortán az NBA és a Hennessy közös VIP afterpartija. Ezzel búcsúzunk ettől a hétvégétől, megmutatja majd Krisz a kameráján keresztül, hogy mi vár majd bent ránk. Én köszönöm szépen még egyszer a Gross Basketnek és a Jordannek a lehetőséget. Ha még nem tettétek, iratkozzatok fel a csatornára, mert ilyen fasza anyagokkal fogok továbbiakban is jelentkezni. Na gyertek!